Hello, sziasztok srácok, én Gáborka vagyok, és eljöttem ma nektek ebben az újabb videóban, és ebben a mai videóban itt lesz velem a Pamacs 536783. Hello! Mennyi a háttérben, semmi szar. Már így eltetem magamat. Ja, figyeld, ez így ilyen nagyon nehéz. Tudom, belsőbb vagy. Nem az, hogy azért nehéz, hanem mert itt van ez a nyomvat tévé. Ja, itt a tévén lehet jönni, de luxus. Mindegy, Pamacs 5362. Majd így valamikor így be fog lépni, amikor neki is működni fog. Ja. Állítsd le az OBS, nyom megint egy entert. Majd be akartam azt neki állítani, hogy... És ezeknek a berries izéken ezen még sok mindenféle fajta van. Jó. Itt is támad valami kis izé. Ott mindig. Ja tényleg, mert ez ugyanaz, mint a rendes berry, csak nyanyos változatban. Jó van, elfelejtettem. Leállítom az OBS-t, nem érdekel is úgy. Állítsad, azt mondtam, hogy állítsad le. Most lépek. Állj meg ott, ahol vagy. De nem nyomtál valami gombot. Mi, meg kéne? Tényleg itt meg kéne. De ez így mire jó nekem? Mert hogy ott majd ki fog nyílni neked az ajtó, és nem neked kell kinyitni. Ja. Én nem szok... Ide is követ föntre. Oda föntre is követ téged. Csak ide már nem tudom. Tudom. Túl hájas. Hogy legyen? Hát nem tudom. Amúgy, hogyha akartok még más részeket, akkor iratkozzatok. Iratkozzatok fel! Iratkozzatok fel rám. Mi van? Valami több. Kattints arra ott, ami nem tudom, mi van a végén. Mégsem. Arra kattints, hogy mégsem. Ez úgy ugyanaz, mint az eredeti berry emberek. Elválasztottad ezt a mininyokot. Ó, én választottam, de azt hittem más. Mi az a Free Game Pass, gyerek? Adjad csak ide nekem azt a Free Game Pass-t. Kicsit meghallom őket. Ezt a Free Game Pass-t azt hogyan tudom megizelni? De már is ott van rá. Mi történt? Nem tudom, de most leszek itt a belül. Tél. De hát a csőnél, cső. Most mehetek vissza oda. Mi? Hallod? Mi ez? Bedagoltam a plafonba, felugrottam a csőre. Tudom, mit akar. Hogy rezeteljek. Nem indulom megnyomni. Nyomj egy escape-et. Oh. Nézzétek már, mint a létre is ilyen ményanyagos. Kérlek, mondd, hogy ki
Ó, hát az mi? Mini nyanyok? Tényleg üldözöm. De beszartam! Hű, srácok, nem jó dolog ez. Az úgyis olyan dagadt, itt nem tud engem ideig követni. De nem áll! Megint disconnect? Nem, csak nem bírok felugrani erre a nyomba csőre. De beszartam, hogy még ez is meg akar itt tenni engem. Értem, magyarul azt nem szabad megnyomni. Jó, vágom. De ebbe az a legrosszabb, hogy belső. Amúgy tényleg az nagyon rossz, hogy belső nézetes, ettől rage-elnek a legtöbben. Nézd meg, másképpen van az egész. Jó, hogy itt vannak benne ilyen veri fűrészlapátok. Várjál meg, hallgass. De hol van? Tudja a fám, hogy hol vagyok. Értem, a eredetiben nincsenek ilyen valamik. Fű, ott csak nyomogasd ezt a gombot. Balklik. Respawn. Kicsit se fog hülyén kinézni, hogy én így nyomvat létrát itt magammal viszek. Amúgy a kamerán fel se tűnik, hogy én itt szökök? Mindjárt konkrétan odaérek, ahogy te vagy. Te hol? Valami mást meg kéne nyomni? Akkor előbb. De hogy kezdem előről az egészet? Nézzél már föl! Hé, nézz fel! Nem akarsz semmi. Csak te kell menni. Itt mit kell Hogy csinálni? ugorjam át? De... Hellóka! Ja, már egy fölöttem van ez a valami. No, itt elfelejtettem, hogy ott nem ott kell átmenni. Jó, megvan. GG. Nope. Te ott tartasz? Jaj, várj, itt én már fölgyalogoltam. Hát én meghaltam olyan majd meghúztam. Jó, hogy ott lehet, hogy el van cseszve a játék, és nem fizikálódik a fizika. Hova kell bemenni? Aha, ezt itt elrontották. Még programozásnak kis hibák beleférnek, de akkor is nem. Könyörgöm, hogyha valaki ezt csinálja, csinálja meg rendesen. Én is elkezdtem Robloxot csinálni barátommal egy játékot, de Csináltam. elkezdtem csinálni egyet, ja. De inkább akartam. Ja, halálos gáz nem fog bántani egy. Ja. De hol? Jaj, utálom ezt a jumpos
tovább kell menni. Közben Pamacs 53-60 783, nem tudom, hogy hol van. Én itt a Jumpoknál. Melyiknél? A Jumpoknál. Jaj, az nagyon könnyű. Igen, ez nagyon könnyű. Könnyebb amúgy, mint a rendes Barrybe. Ja. Abban annyit szívódok ezzel. Hát tudjuk. Ebben gyorsabban írom. Nem is. Íja, itt is ilyen bajok vannak. Mi az a fűrész? Mert nem hiszem, hogy itt kéne lennie. Ja, mondjuk semmit nem csinál velem, de akkor is. Tudod, volt az a... Tudod, volt az, amikor ilyen 1000 izé volt, tudod, amikor így 1000 parkourt kellett kivinni. Ja. Igen. Na, abba, hogyha valami fejbe vert valamivel. Hallod, mit kér ide bedugni? Megint arcon dobott. Milyen kártyát kell nekem ide bedugni? Hogy jutok rá itt? Ügyesen. De Ilyen lövöldözős gémeket nyomok, tudod? Azt tudom, hogy hol kell célozni. Szegény felrobbant. Szegény néni meghalt. ez bácsi. Te elveszik a fegyveremet. Ez ilyen very not realizmus. Wee! Ja, itt nem tudom, miért kaptam egyből be a shift lockot, na mindegy. Exit. Nope! Lop! Hallod, ilyen nem hinném, hogy ilyen van a rendes Barrybe. És hogy ezek kaszál engem, mi lesz? Bassz. Jó, annak nem tudom mennyi értelme volt, de... Oho! Szia, rattatás! Nyomjad! Ez a Gru-nak a kocsia, ember! Ez a Gru-nak a kocsia! A Gru mobil! Srácok, látjátok, hogy benne voltam a Gru mobilba? Na azért, hé, azért na. Azért vagyok a Gru-nak a pajtása. Nagy utazás. Te hol vagy? Most szokok meg helikopterre.
Nem tudom, én csak szökök. De hogy ugorjam fel? Szóval visz egy légibázisra? Hát itt az exit. Tehát én akkor itt így most kivittem a gémet, vagy... Nem tudom, nem szoktam sűrűn játszani ilyen, de hogyha kivittem, akkor azt igen, annak örülnék, hogyha valaki tájékoztatna. És nagyon úgy néz ki, hogy kivittem, úgyhogy srácok, akkor ez így 18 perc alatt kivittem. Nyomjad a space-ot. Nem, oda kéne felmenni. És akkor ott van rajta egy lyuk. Nem ott egy nagy leak, nem látod. Hát srácok, én azt is szerintem kivittem. De nem tudom. Hát akkor ez így ennyi is lett volna. Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót. Én következő részben majd találkozunk. Itt volt velem Pamacs 53, 67, 83. Sziasztok! Hello!